Nagyszabású ünnepi műsorokkal készül Galga Hévíz a falu fennállásának 800 éves évfordulójának alkalmából. A több helyszínen megrendezett háromnapos rendezvény július 11-én pénteken indul, és július 13-án vasárnap este ér véget. A jubileumi faluünnep további apropója, hogy 25 éves a Falu Szépítő Egyesület és a szintén negyed évszázadra visszatekintő népfőiskola. A pénteki nyitónap helyszínéül a Kodály Zoltán Művelődési Ház és a Dobó utcai Közösségi Ház szolgál, melynek programjairól Vanó András Galga Hévíz polgármestere beszélt. A pénteki programok most már ugye az általánosan megszokott ünnepkörhöz tartozó első nap, amikor megnyitjuk az ünnepünket, különböző ajándékokat, jutalmakat, emlékplaketteket osztunk ki azoknak az embereknek, akik úgy gondoljuk, hogy Galga Hévíz társadalmi szervezetei mellett még nagyon sokat tettek azért, hogy ez a falu idáig fejlődjön, és hogy minél élhetőbb legyen. Megnyitjuk a kiállításokat, lesz óvodatörténeti kiállításunk, iskolatörténeti kiállítás és maga a falunak a helyrajzi kiállítása, aminek a megnyitóját dr. Asztalos István fogja elvégezni és megnyitni a közönség számára. Azon kívül lesz egy kis meglepetés műsor a gyerekek részéről, ahol második Rákóczi fejedelemről és magáról a faluról próbálnak majd megemlékezőt tartani nekünk. És ezzel majdnem vége lesz a pénteki napnak, de hát nem lehet lezárni úgy, hogy ne vendégeskedjünk, ne ünnepeljük meg a vendégeinket, vagy köszönjük meg, hogy eljöttek hozzánk, mert hát jönnek Rádenből, testvérvárosból, Kikindáról, Olthévízről a testvérkapcsolatok, és a tájházba fogunk idén is kimenni, és ott lesz kemencézés, vendégfogadás, valamint táncház. Faluünnep szombati eseményei már kora hajnalban megkezdődnek. Szombaton a hagyományokhoz híven hajnalban megtartjuk a horgászversenyünket. A délelőtt egy kicsit csendesebb lesz, de délbe indítjuk a programot. Úgy gondoltuk, hogy ez megfelelő alkalom arra, hogy a valamikor is volt Galga Hévízen őstermelői piac, és így, hogy pályázatot nyertünk rá a főtéren, ezt meg tudtuk alkotni. Megtartjuk az őstermelői piac és közösségi tér megnyitóját, amit Cerván György agrárfelelős államtitkár úr fog megtenni. Délután pedig arra gondoltunk, hogy mivel Galga Hévízről van szó, és a 800 éve ünnepeljük, akkor a Galga településeket hívjuk meg szintén községünkbe. Így érkezik hozzánk Galga György, Galga Guta, Galga Mácsa, és mindemellé még hozzátettük a szomszéd település Hévíz Györköt, úgyhogy ők fogják a délutáni műsort adni számunkra. Meglepetés még az lesz, hogy minden község a saját maga tájegységének megfelelő ételekkel is fog nekünk kedveskedni. Nyilvánvalóan a Kikindai Táncegyüttes és színjátszókör is fel fog lépni délután. Ők is elvállaltak, hogy főznek nekünk egy jó kis étket, ami az ő tájegységükről való. És végül is ez lesz a délután nagy része, majd egy kicsit bezárjuk ezt a programot, hiszen szombat este vagyunk, és mindenki számára fontos Galga Hévízen az istentisztelet, elmegy mindenki a templomba, és 8 óra 30-kor pedig elkezdjük a János Vitéz bemutatását, amit a Galga Hévízi civil szervezetek, Galga Hévízi szereplőkkel közösen alkotunk színpadra, és próbáljuk megeleveníteni. A hosszú hétvége egyik fő attrakciója a János Vitéz című daljáték előadása lesz. A klasszikus János Vitézt próbáljuk előadni. Abba különbözik, hogy a helyi fiatalokkal, a helyi csoportokkal és a sajátjaink fogják ezt színpadra vinni. Itt van közöttünk, ugye itt lakik Viszló István operaénekes, itt vannak a pávaköröseink, itt vannak a táncosaink, itt vannak nagyon jó hangú fiatalok, akik megkapták a főszerepet. Biztosan lesz közöttük olyan is, aki egy-egy szerepkörbe vendégként fog részt venni, de én úgy gondolom, hogy az 50 fős, körülbelül 50 fős szereplői gárdát az Galga Hévíz egysége fogja kitenni. Ha ennek élő zenei kísérete van, azt kik biztosítják?
Az élőzenei kíséretet egy zongorista fogja biztosítani, ő fogja végigkísérni az egész játékot, és ő kíséri az énekeseknek és a karnak a munkáját is, hogy ez sikeres legyen. A vasárnapi programban a sporté lesz a főszerep. Hát a vasárnap az mindig sportnap. Most is iparkodunk ezeket a rendezvényeket a sportpályán megtartani. Szeretnénk ugyanúgy a hagyományokhoz híven a focigálát és kisebb terepjátékokat megtartani. Lesznek gyermeksorversenyek, lesz a Szeretlek Galga Hévíz új kérdésekkel, új vizsgafeladatokkal, lesz lovas bemutató, ami általában szombaton szokott lenni, az most kikerül az edzőpályára, ami mellé még lesz kutyás bemutató, lesz íjászat és egyéb népi mesterségeket lehet majd kint gyakorolni, bár ez az egész 3 napot fogja felölelni, mert már pénteken a tájházba bemutatkoznak a különböző népi mesterségek, folytatják szombaton a főtéren, és akkor vasárnap zárunk kint a sportpályán. Amikor ezek megvannak, hogy egy kis jó hangulattal is zárjunk, Vastag Tamás énekes fog fellépni, és a Cimbali Bandnek lesz egy koncertje, és ezen kívül akkor a 800 éves évforduló, én úgy gondolom, hogy egy nagyon szép tűzijátékkal lezáródik, és a megemlékezés is ebben véget ér. Nem megszűnve Galga Hévízen a további feladatok és a további események, amik még hátra vannak ebben az évben. A 26. Galgahévízi faluünnep megszületése rengeteg munkájába került a helyi közösségnek, de abban mindenki biztos lehet, ha kilátogat a programokra, remekül fogja érezni magát. A meghívott települések és testvértelepülések fognak egy kis műsort adni, és ezen felül minden műsort és minden egyéb teendőt, kiállításokat, színdarabokat, János Vitéz, sporttevékenységet, a galgahévízi fiatalok, civil szervezetek, óvoda, iskola és a felnőtt társadalom fogja megalkotni. Tehát nem tudok százalékot mondani igazándiból, de bőven 80% fölött én úgy gondolom, hogy mindent a galgahévízi közösség fog inkább bemutatni a faluja számára. És ez azért is nagyon fontos, mert mi mindig tartottuk azt, hogy az az érték, hogyha a helyieket tudjuk bemutatni, hogyha meg tudjuk mutatni, hogy nekünk mink van, milyen értékeink vannak, az óvoda, az iskola hogyan dolgozik, hogyan dolgoznak a civil szervezeteink, hogyan dolgozik a művelődési ház, milyen a sportélet Galgahévízen. Van ez a 3 nap, én úgy gondolom, hogy ez pont arra való, hogy egy évben egyszer, 3 napon meg tudjuk azt mutatni, amiért egész évben is folyamatosan dolgozunk.